Na most hallatszódok. Haha, na úristen. Szóval, gyerekek, elmondom nektek, hogy utolsó utáni pillanatban átváltottam a régi OBS-re vissza a Streamlabs-emre, úgyhogy mindent teljesen újra kell beállítanom. Lehet, hogy lesznek kisebb-nagyobb hibák, például ez az volt, hogy nem néztem meg a mikrofon beállítást, csak a filtereket, hogy azok megvannak. És nagyon köszönöm, hogy ennyien itt vagytok, rettenetesen izgulok, de nagyon durván. Mármint nem tudom miért, mert kinda nincs miért, de nem tudom. Még sose volt debütöm, pont azért, mert nagyon, ideges vagyok az ilyen helyzetekben. Úgyhogy nagyon köszönöm tényleg, hogy ennyien eljöttetek, nem is számítottam rá, és nagyon-nagyon szépen köszönöm Norcinak már azt a 5 subgiftet, amit nem is tudom, lehet, hogy nem is adott hozzá a timerben, akkor nagyon fog körülni, hogyha baszakszik. Nekem is hány ingerem van, Eli, én is nagyon izgulok, úristen! Oh. Tudjátok, az Avatar olyan nyár körül lett elkezdve készíteni. Köszönöm szépen a raidet! Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Kicsit megváltoztak az alertek is, ez mondjuk egy tök jó pillanat, hogy ezt tudassam, hogy ilyen átszervezés lett itt-ott. Mutasd magad! Úristen, patron! Hát így kell bánni a lányokkal? Nagyon szépen köszönöm a feliratkozást! Bár ezzel most lelőttem. De itt van, ez fél éve készül ez az Avatar. Látjátok, mennyire kidolgozott? Látjátok rajta ezt a fizikát, ugye? Ugye milyen szép? Köszönöm szépen, Bori! Neked is! Nem, viccelek, nyilván nem ez az avatárom, vagyis hát nem a fő. Úgyhogy már is átváltok. Megijedtem a hype vonattól. Na várjatok, mutatom nektek az igazit. Kamuszaga van! Micsoda? Hát tudom, mert nem akartam az egészet. Ez szándékos volt, Laci. Igen. Ez kivételesen nem volt technikai hiba. Na, de itt jön... Ó, legyünk nagyobbak, ugye? Így. Lábfétisesek, mehet a szimatolás. Nem tudom, vette, a szimatoltam. Ilyen nagyon bájos, még a lábkörmeit is kifestettem nektek. Ez az, nyili-nyali. De menjünk lejjebb. Na, köszönöm szépen! Viszont nem adja hozzá a timerhez. El van baszódva a timer. Nem baj, összeszámoljuk majd. Lejjebb megyek. Van kis bokadíszám. Legtöbb ilyen csiga. Annyira szép a fizikája. Sniffa. Hát, mert ilyenkor felizél. Tudjátok így. Lábújhegyre emelkedek, lesz, hogy emelkedek. Ilyet nem tudottál a régén. De mutatok nektek egy jobbat. Amúgy. Figyeljetek. Igazából most már árulhatom, hogy van emberi formám is. Nagyjából. A fülek rajta maradnak így is, úgy is. De a rendes, az most már megváltozott. Úristen, Norci, nagyon szépen köszönöm. Úristen. Miért nem jó a timer? Na, majd hozzáadom. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a 10 subgift bombot. Szóval most már hivatalosan mindig az avatar dizájnomon változott, és igazán bestiális vagyok a kimérákhoz híven. Mancsosok lettünk. Nézzétek már, mennyire cuki babocskái vannak. Teljesen oda-vissza vagyok érte.
Nem maradhat le természetesen a pikkelyezéssel. Már nem csak a vállán van, hanem a cimbicombián is. Furry! Nem Furry! Te befogtad Ryder a Furry avatároddal! De tessék, hogyha leszedem, emberi formban nincs rajta. Szóval, ha valaki ezeket nagyon nem bírja, annak is tudok kedveskedni. De amúgy meg a keze is ilyen pikkelyes végig. Nem Furry! Ez nem Furry! Gyerekek! Kicsit lehet, hogy arrébb kell húznom. Így? Ugye? Norci, nagyon szépen köszönöm. Nagyon-nagyon köszönöm. Ennek nem sikerült beállítani alertet. Pardon. Őszintén átváltottam az alerteknél és a Streamlabs-esről a Twitch-esre, és itt nagyon külön kell mindent szétszedni. Azt se tudom, mi ez. De cuki avatár. Fomit elfelejtetted betenni a izébe, úgyhogy majd mindjárt megmutatom, hogy mit hoztunk össze Fomival. És akkor jöhet a lényeg? Jiggle, titik, vannak, check, pipa. De tudok olyat is, hogy leveszem a fonatot. Csak hogy ilyenkor sokkal szellősebb, ugye? Nem ilyenkor, hogyha nyáron, ha nagyon meleg van, leveszem a fonatot, meg ilyenek. Kacsint. Csak azért. Nagyon szépen köszönöm! Úristen! Nagyon köszönöm! De visszateszem, mert gyárilag rajta van. És akkor most jöjjön az arc? Mit gondoltok? Várjátok, van ilyen szép nyakláncom is. Remélem azt is figyeltétek. Nem vont el semmi a figyelmet, ugye? Ugye? Számláló nincs, azt nem tudok sajnos. Pofit? Oké. Készen állsz, Bori? Készen állsz? Így fogok streamelni. Mit szóltok? Bájos, nem? Jó, nem trollkodok. Sziasztok! Ez lesz az új avatár. A nyakláncot közelebbről? Most nem. Nem, már is on speedrunt akarunk? Köszönöm szépen, Majka. Úgyhogy ilyenek leszünk közelről. És nézzétek, milyen bájos a fülem. Ó, már nagyon, várjátok, kisebbre veszem magam. Nézzétek, mekkora, és milyen jól mozog, és tudok meglepett lenni, meg mérges. Nagyon mérges. És nagyon szomorú is. Jaj, nagyon köszönöm. Jaj, itt egy kicsit máshogy látjátok, mint én. Előfarakolj, látod? És akkor jöttnek a feature-ök? Várjatok. Már tudok még egy-két dolgot. Nem sokat. Mert sajnos még igazából nincsen teljesen elkészülve minden. Ezt így elárulom, hogy hogy feltűnt, gondolom azt, hogy eltűnt pár csatornapont. Például a fejsimi, vagy az ivás. Ezek lesznek. Természetesen. Csak még nem készült el. Mert választanom kellett. Mert nap beszéltem a Riggerrel,
hogy most a Chibit kapom meg, vagy ezeket a expressionöket, és hát mondtam, hogy szerintem a Chibi az most fontosabb lesz a debütre. igen. És most már hivatalosan is több VTuberrel vagyok testvér, Nanarival és Elisillel is. Elisillel olyan szempontból jobban, hogy vele azonos a riggerünk is. Meg még sok másunk amúgy. Nagyon sok mindenünk azonos. Mekkora farkad van, OMG! Na várjatok. Ekkora farkam van valójában. Nagyon nagy, nagyon very big, tudom. De lévén, hogy tudom, hogy nagyon nagy és nagyon zavaró tud lenni, tudok olyat, hogy... melyik gomb az? Valamelyik. Jó, majd kitapasztalom, miközben mutogatom. Köszönöm szépen, Iron. Nagyon köszönöm. Jaj, nem is mutattam nektek, várjatok. Hát tudok olyat is, hogy nagyon tudok shy lenni, meg le tudom venni a szarvam, bár nem tudom milyen szituációban lenne jó levenni, de le lehet, hogyha esetleg le kell. És tudok nagyon pirulós is lenni. Illetve ki tudom nyújtani a nyelvem. Blá. Ez kellett még közelről. A továbbiak pedig, amiket tudok, az ugye az emberi form, ilyenkor eltűnik ugye mindenhonnan a pikkai a vállamról és kezemről, mancsok, minden. Azzal együtt lehet használni ugye a szarleszedést is. A fül az mindenképp marad. Bár ilyenkor olyan vagyok, mint egy rókadémon. Így a mém kedvéért. Jaj, elcsúsztam a chattel. Aztán tudok piros lenni, ugye a legyél piros hivatalosan bent van, csak most addig szedtem ki, még magyarázok, meg mutogatok. Rókadémon, igen. De ez lesz az új piros. Ja, igen, le tudom menni a hajat. Ez a patron. Ez lett az új patron. Volt egy elképzelés. Jaj, nagyon szépen köszönöm. Örülök, hogy tetszik. Van lila, ugye, mint régen. Crimson Seal, igen. Szóval megpróbáltam mindent beletenni, ami volt, és amit használtatok. Ja, megvan! És le tudom tenni a farkam, hogy hazavar. Olyankor akkor lecsapom, és ott mozog tovább. Eltüntetni... a fejem. Eltüntetni úgy, mint régen már nem tudom, de el lehet tenni, hogy ne zavarjon. Nem, bocika, nincs. Itt majd lesz más. Tervezem, vagyis hát már készülnek új ruhadizájnok is, amiket ha érdekel, és szeretnétek megnézni még sketch formában, vagyis hát már készül, de na, értitek, tehát még nem kész. Azt majd a Subatonnal fel lehet unlockolni, hogy bemutassam, illetve a sidekick karakterem, az állatkám, mert lesz állatkám majd a kezemben, az már igen is ott. Úgyhogy nagyon sok új dolog lesz. Hangos olvasás nincs, mert meghallottam, hogy mennyire, nem tudom, nem tájszólással, hanem csúnyán mondja a dolgokat, és azt mondtam, hogy köszönöm, nem. Én nem. No de, készültem nektek egy PPT-vel is, mert hát ilyenkor szokás. És őszinte leszek, sokkal hamarabb el kellett volna kezdenem készülni. Köszönöm. Sokkal hamarabb el kellett volna kezdenem készülni erre a debütre. Hiába, szerintem már egy 1,5-2 hete elkezdtem melóba csinálgatni a PPT-t, meg hasonlókat. De nem alattam túl jól, úgyhogy tegnap hajnali 5-kor még pantoltam, csináltam mindent, meg állítgattam be a cuccokat. Mert ugye vannak olyan dolgok, amiket egyszerűen nem tudtam előre, például az emótokat betenni, vagy a szábokat, mármint hogy a badge-eket, csatornapont, stb. Ezeket egyszerűen nem tudtam hamarabb.
Úristen, Psycho! Nagyon szépen köszönöm! Úristen, a 20-ast! Nagyon aranyosak vagytok! Már megint... Egy új szint. Köszönöm szépen, pocak a csírt. Nem, de nem nekem van! Nem nekem a teszolás, hanem ezeknek a felolvasó progéknek, amik Twitch-en van. Már gondolkoztam, hogy beteszem, tudjátok, hogy felolvassa, amit mondtak, de lévén, hogy nincs magyar, nagyon borzalmasak a külföldiek. Sulis... igen. Amúgy igen! Hát pont iskolába csináltam, hát nyilván sulis lesz. Na, akkor ezt mindjárt megmutatom nektek. Alapból vagy parasztos. Most csak azért, mert nekem nincsen bankszámlaszámom, testvérem. Sajnálom, ez rám ragad melóba. Nem tudok vele mit csinálni. Átviszlek titeket ide. Nem jó vagyok. Meg talán nagy is vagyok. Ja. Így itt leszünk. Ez lesz a játszós overlay majd. Van magyar? Hát mutasd már meg! Én nem találtam. Nagy is. Nagymam is. Úgyhogy beteszem nektek. Aztán a PPT-t is. Na! Na, várjatok. Hozzáadom új layerként. Window Capture. Mehet is az Opera. Nagyon jó. Igen, lejjebb viszem. Jó. Így nagyjából jó. Lesz. Picit lejjebb. Egy kicsit nagyobba. És azt hiszem így. Talán. Ja. Tessék. Tessék. Ó, várjatok, külön kell szednem a izét. Mert lesz itt majd meg kell állítanom egyszer a hangot, úgyhogy külön teszem ezt az oldalt. Milyen 3D-s kincsem? Nincsenek. Na! Egy kicsit ezt arra fordítom. Így. Itt van. Ez a cím, alcím, és amúgy ez a kép, ez rettenetesen tetszik nekem. Jelenleg ez a hátterem. Szerintem ez nagyon megérte ezt megcsináltatni. Az a baj, néha majd ki fogom takarni a kreditet, úgyhogy ahol igen, ott majd megpróbálom mondani. Hát mondjuk ide tettem magamat, már arra nem gondoltam, hogy amúgy én itt leszek. Úgyhogy fölösleges magamat bemutatni. Tehát bemutatom. Készítettem információs lapot, hogy aki még esetleg nemrég jött, az utóbbi időben azért jöttek új emberkék, és nincsenek itt olyan régóta, mint egyesek, azok is így képbe legyenek velem kapcsolatban, illetve majd a YouTube-osoknak is jó lesz ez. Szóval a nevem Szilendra. Ez gondolom nem ért meglepetésként. Igazából kamuzok, mert Szilendra vagyok. Twitch-em, sajnos. Mert foglalt a Szilendra. Majd egyszer talán megszerzem. De belépked. Köcsögám fenntartja az akkuntját. Szereti a nevét. Kimíra vagyok. Bizony. Nem tudom, milyen állatokból. Ezt most már nem definiálom. Mert közül neked csokit. Korom már a 25. évezredben vagyok, de igazából mindjárt egészen pontosan december 24-én átfordulok a 26. évezredembe. Ennyire idős vagyok, sajnos vagy nem sajnos.
Kicsit öregnek érzem magam. De hát... próbálok fiatalos maradni. A magasságom itt is, meg IRL is, 175 centi magas vagyok. Úgyhogy cula. Úristen, hát még sosem volt ekkora vonatunk. Köszönöm szépen mindenkinek. És a vércsoportom pedig A+. Ez ilyen animés dolog, hogy szokás megadni. Nem tudom, hogy mit jelent, annak mondjuk nem néztem utána, de elvileg nagyon fontos. És vannak háziállataim. Egy Luna, aki hát elvileg Chihuahuának vettem, gyakorlatban szerintem ami német juhász. Dundi Lundi. A Punavera. Van Mona. A Harmonika. Ő egy tanyára hozott magyka, akiről amúgy nem igazán találtam normális képet, bocsi. Egy kicsikét. Egy icipicit nagy. Egy. Szóval nem sok képet találtam róla, és itt egy nagyon bájos közös kép is. Itt végközelebbről mutatom magam. És a kedvenc dolgaim, nagyon szeretek ugye rajzolni, ugye voltak is, meg lesznek is rajzostreamek, csak most ugye egy kicsit leálltam, nem is fogadtam már megrendeléseket. Lacit nem mutattam be, sajnálom. Ezt kivételesen nem éreztem úgy. Ó. Igen, Peti nagyon szeretné Lunát, Peti kiskora óta ismeri Lunát, és nagyon-nagyon hatalmas bratyik voltak. Most már egy kicsikét Luna elfelejt dolgokat, mert mint hogy amikor jön szegény Peti, először mindig megugatja, aztán rájön, hogy úristen, te Peti vagy! A másik gazdám! És akkor elkezd neki örülni. Igen, matka is van. Együtt vannak. Nagyon szeretek játszani, ez se volt sose titok, meg egyértelmű volt. Szeretem a Sidert, nagyon szeretem a Sidert. Bármikor, bármennyit. Amikor tudom, hogy vezetnem kell természetesen. Bár sokszor most már azért nem iszok, mert nem tudom, hogy kell majd vezetnem. Nagyon szeretem a Monstert, most is itt van a kezembe. Bármilyen hihetetlen. Abba hagytad a rajzolást. Igen, bocsánat. Lizának lógok még 2 emóttal is. Elinek 5 animáltan, azt hiszem. Úgyhogy azokat is be fogom pótolni. Csak most kicsit másra koncentráltam. És hát nagyon szeretlek nyilván titeket! Temus Puzsér, az. A családi erőszakot, de az csak Cider után. És hát vannak dolgok, amiket kevésbé kedvelek, vagy húzom rá a számot. Például a suliban megettem a mákos gubát, mert ingyen volt, de alapvetően nem szeretem a mákot, és nem szeretem a marcipánt se. Illetve utálom, gyűlölöm, de tényleg, amikor ezt a művi felsőbbrendűséget, amikor valaki más fölé helyezi önmagát, mert bármiért, mert a főnöke, mert ő streamer, ő meg néző, tehát így rengeteg ilyen alárendelt viszony van, ami szerintem teljesen fölösleges, és én megalázó szerintem. Minden merek vagyunk. Szóval, bocsánat, én ezt nagyon nem kedvelem. Szia, Cigi! A képességem az egyik legjobb, az Ultima Ciderivás, majd off-stream laciverés. Bizony. Itt amikor mindig mászkál, akkor mindig úgy csinál, mintha ő verne engem, de valójában én verem őt. Ez az álca része. És nagyon ügyesen osztom meg az agysejtemet, főleg a moderátoraimmal. Néha elveszik, olyankor születnek ilyen stroke klippek, de összességében próbálom magamnál tartani őket. Vannak jellemző vonások, ugye, amik mondjuk egy rajzon, vagy egy leírásban kitalálható, hogy én vagyok, ugye ez a fehér haj, az arany és kék ruházat, a kék-lila szemek, ugye hajnal színei, ávó, és különböző állatjegyek jelenléte a testemen. És a VTuber testvérem, a nagyon szoros testvérem, a vértestvér, nem mostoha testvér, mármint, hogy
az avatárok terén nem ilyen, annyira azért nem. De az Alicia, meg a kis tehén avatárja. Itt van egy bájos karaktersítem. Vértestvér. Álljál le. Micsodák? Ja, hát, ja, az emoji is. Azt nem jutott eszembe sajnos. Nem mindent írtam le. Hát ez nagyon... Alapból nem is terveztem ilyen hosszúra, mint amilyen lettem úgy. Úgyhogy ez kifejezetten... Még itt a stream előtt szerintem 1-2 órával még ezt csinálgattam, megkeresgettem hozzá anyagot. Szóval kicsit túltoltam. De van karaktersítem. Meg van egy ilyen nagyon, egy kicsit oldalra török, egy nagyon bájos, ilyen old kartonos illusztráció, amit ide akartam tenni, mert ha már megcsináltattam, megmutatom. Mert nincs részletezve, milyen állatjegyek vannak bennem. Igazából én ezt már elengedtem, mindenki, amit lát. Van egy eredet történetem, amihez most pardon, le is állítom a zenét, mert itt el lehet olvasni, aki nagyon szeret kicsit kidőlni a képben, akit nagyon érdekel, de a egyszerűség kedvéért volt olyan kedves az egyik moderátorom, Steptemis, és felolvasta nekünk. Nem hosszú, nyugi. Az éjszaka csendje és a nappal reménye között van egy pillanat, melyet kevesen érthetnek meg igazán. Ezt hívjuk hajnalnak, a határvonalat sötétség és fény között. Én, Szilendra, ebből a pillanatból születtem. Egykor a teremtők összegyűjtötték az éjjárnyait és a nappal ragyogásának darabkáit, hogy egyensúlyt hozzanak a világba. Nem uralkodni vagy pusztítani akartak, csak figyelni, vigyázni az univerzum rendjét. De valami hiba történt. Az alkotásuk nem lett sem tisztán sötét, sem teljesen fény. Kiméra lettem? Egy létező, akiben minden és semmi egyszerre van jelen. A testem a sokszínűség tükre. Vadászok és prédáik vonásait hordozom, mégis ott él bennem a természet csendes békéje is. Egy faroksuhintásommal szellő támad, s lépten nyomán szikrák pattannak fel. A szememben ott ragyog a hajnal minden árnyalata, egyszerre hívogató és megfoghatatlan. Mi a létezésem célja? Nem uralomra vagy pusztításra születtem. Az átmenetek őrzője vagyok, azoké a törékeny pillanatoké, amikor a világ változik. Ott vagyok a hajnal és az alkony között, remény és kétségbeesés oldalán. Egy mosoly és egy könycsepp határán. Azért vagyok, hogy minden megtalálja a helyét, és semmi ne vesszen el. Streamelek, játszok, történeteket mesélek, hogy életben tartsam az álmok szikráját. Az emberek világa bármennyire törékeny is tele van hajnalokkal. Az én feladatom csupán annyi, hogy emlékeztessem őket minden hajnal új esélythoz. Bizony, nagyon szépen köszönjük még egyszer Artemisnek, hogy felmondta. Látjátok, egyben Artemisre gondoltam, hát annyira jó a mesélésben. Én már D&D-ztem vele, és akkor is nagyon feelinges volt. Ja. A kedvenc animéim, szerintem ezen nem fog nagyon újakat mondani, de aki még új, annak végül is új. A legkedvencebb a Made in Abyss. Nagyon-nagyon szeretem, nagyon-nagyon depis, de tök jó. A JoJo a legtestoszterondúsabb anime szerintem. Bár... Köszönöm! Bár most nagyon versenybe szállt vele a Solo Leveling, amit megint kitakarok kicsit. Nagyon aura farmingos. Szeretem az ilyen animéket. Kirásztűrjük a hideg. A kedvenc játékaim a Minecraft, úgyhogy elárulom, hogy holnap egy picit majd el is fogok lépni a Szubatonról, mert Elivel megyünk és megnézzük a Minecraft filmet. Úgyhogy 2 órára majd elcsapódok, de addig megállítom a timert, valószínű. A másik a Cult of the Lamb, amit ugye szétplatináztam, illetve nagyon szeretem játszani Artemisszel is, és Elivel is.
hogyha éppen hajlandók velem. A másik pedig a Subnautica, az egyik örök kedvence, amit már nagyon sokszor kijátszottam, és bármikor le tudnék ülni vele még egyszer. Lesznek új panelek, amiket még szándékosan nem tettem be, mert azzal megint lelőttem volna ugye a dizájnom. Bár nem gondoltam, hogy ameddig megmutatom az avatárt, addig kapok self-giftet, és ezzel már felfedtem, tehát igazából tájtalan. Már, hogy ezt így szerettem volna. De ez lesz az About Me is, tehát a rólamos. Ő lesz a YouTube-os, és ő pedig a Discordos. Ezeket pedig Hikaru csinálta. Illetve lesz egy ruleszom, most már le lesz írva, hogy mit lehet, meg mit nem megtenni. Te viszont mikor lesz folytatás? A téma amúgy benn maradt, mint kiváltható pont, csak szólok. Itt lesznek a számítógép referenciák? Perifériák? Nem tudom, minden. Igazából a perifériák is, mert benne lesz rajztábla, billentyűzető, most is benne van, csak ez lesz a panele. És a donate. Itt nézzétek, ezt még ma szerkezgettem rá. Az Elisziles Dakimakurát, amit ölelgetek. Csattant egy Tió. Szia Pest is amúgy. Úgyhogy ezek is változtak. Illetve új emótok, amik közül még nincs is bent, mind egy nincs bent amúgy. Az ez, amit én készítettem. Ez a nyomkodós. Szerintem nagyon jó pofa. Még tegnap hajnalban ott baszakodtam vele, mert észrevettem egy kis hibát a szeménél. De kijavítottam. Lacira! Ó. Hát jó. Itt vannak ezek, amiket már ugye láthattatok, bent voltak, mert igazából annyit nem lőttek le a dizájnból, hogy nagyon várjak velük. Nincs berakva, igen, amit tegnap hajnalból csináltam. Itt a bocsi. És ez a sírós esős, csak ugye az eső effekt az már Twitch-en került rá. De eredetileg ez csak egy ilyen statikus emót. Illetve az új emótok, amik egy embertől vannak, és amúgy a kedvenceim, teljesen oda-vissza vagyok érte. 20-at rendeltem, de fogok szerintem még 10-et, mert annyira elégedett vagyok ezzel a csajjal, nagyon szépen dolgozik, ha megnézitek. És kurva jó. Nem, mindegyik alatt ott van a kredit. Én csak ezt a nagyot készítettem. Dehogy is. Oda van írva. ez egyik kedvencem nekem. Tudom, nehéz használni szituációban. De tudjátok, van az a sájcica, aki ilyen kínosan vigyorog. Na, ez az. Kicsit lehajolok. Elcsapom a fülem. Így pont látszódik. A Gigasil. Ugye? Nagyon akartam a Gigacsedeset. Hát a meglepett. A Lurki. Nagyon cuki lett. Kicsit arrébb teszem magam. Ugye a Dedes, az Ivós, és ez a nagyon cursed emót, amit nem is értem annól miért csináltam, de még jobb érekre állva. És ezeket pedig Kari csinálta mind. És sose visszateszem magam. Hihi. Ugye új sunbadge-ek vannak, illetve cheerbadge-ek. Bejelöltem. Ez az utolsó, ez szándékosan van így kiblőrölve, mert az a sidekick karakterem lesz, akit majd a szubaton alatt tudjuk a dizájnját feloldani, úgyhogy addig nem szerettem volna megmutatni, amúgy meg még senki se érte el. Még... ahogy néztem, hogy még nekem sincs meg ez a badge, szóval nekem is nem tudom, amikor írtam most a chaten, akkor nem azt mutatta. Úgyhogy így nem tudjátok semmiképp sem megnézni, elvileg. Csak hogyha feloldjuk.
Vannak új cheerbadge-ek, ezek nagyon bájosak. Az utolsónak szeretném kiemelni, hogy Artemis miatt az a neve, hogy Csengő-pengő. Mert nagyon szerettem volna, hogy a csatorna pontomat így hívják, de mondtam, hogy biztos nem. Viszont az utolsó cheerbadge-et azt elneveztem annak, amit kitakarok. Úgyhogy arrébb húzom magam ezt ugye. Illetve új csatornapont lesz, amit már láthattatok. Nagyon jók a badge-ek, köszönöm. Örülök, hogy tetszik nektek. Ez pedig az éterpont. Ilyen magyarosan. Nagyon felmentem. És ugye nem felejtsük el a legfontosabb személyeket még a csatornán. Az igazságosztókat, alias moderátorokat, akik nagyon-nagyon sokat segítenek nekem mindenben. Mindegyik teljesen más, hogy van, aki ötletekkel, van, aki ténylegesen anyagokkal tud segíteni, például ugye Artemisnek ez a videó hatalmas segítség volt, meg ő csinálta régen a badge-eket. Szóval mindenki, amiben jó, azzal tudod segíteni eddig. Vannak, akik... Itt van a ciga... Eliszil, a legvérmesebb moderátor amúgy. Itt van Peti, a nemzeti kincsünk. Malak. Úristen, egy nő. Fúj, nők! Ámó! Gusztustalanok. Itt van Ati, aki a legculább. Aki a legjobban találja meg a 2 eurós horror játékokat, ezeket mind általában neki lehet köszönni. És Haruka, ami kompredátorunk, aki viszont nagyon sok ötlettel szokottam úgy ellátni. És a legnagyobb így van. Gondolkoztam, hogy miket tudok mondani, de tök jó kihoztam. Jó, erre nem írtam scriptet, jó? Vannak céljaim, ugye hát eddig is voltak, csak hát nem voltak sose leírva vagy kimondva. Ne gondoljatok hatalmasra, nem szeretnék polgármester lenni, vagy ilyesmi, csak szintén szeretnék egy nagyon jó közösséget, ahol tényleg mindenki részt vesz, mármint olyan téren, hogy és nem nyomjuk el egymást, nincs megint ez a hierarchikus viselkedés, vagy lenézés, egymás bántása. Nyilván én is mondok olyanokat, ugye a moderátoromnak, hogy halott vagy, de sose gondolom ezeket komolyan, de bántsuk egymást, legyen egy szuper közösségünk, és szeressük egymást, de tudom, ez nem lehetséges mindig, de a nézeteltéréseket szeretném szépen kezelni majd. Szeretném megmutatni, hogy a VTuberek is lehetnek amúgy, hát úgy értékesek, meg hitelesek, de tudjuk, hogy itthon nagyon sokan gyűlölik őket, de tényleg nem hibáztatom őket, de hibáztatom őket, amúgy mert én nyilván szeretem őket. Szóval miért nagyon nem szeretik őket, vagy AI-nak gondolnak minket, vagy valami faszinak, aki hangtorzítón van, meg hasonlókat gondolnak, vagy csak szimplán szánalmasnak, mert nem idézőjelesen nem vállaljuk fel az arcunkat. Nyilván én rengeteg nézővel találkoztam már, meg tudják, hogy ki vagyok. De hát, ha most betéved ide Macska Jáncsi, aki 12 éves, és nagyon örül, hogy éppen szünet van, és ide böfög valami fasságot, akkor ő hát attól jól érzi magát. Ugye? Szóval a cél az, hogy megmutassuk, hogy mi nagyon királyak vagyunk, és nem vagyunk rosszabbak, mint mondjuk a kamera nélküli emberek. Fanboy! Mindenki egyenrangú, kivéve Laci. Sajnálom, Laci, nem én mondtam! Szeretnék fejlődni a rajzban is, ugye ezért szoktak lenni az átstreamek, amúgy én úgy gondolom, hogy ahhoz képest, amikor elkezdtem digitálisan rajzolni, ahhoz képest valóban fejlődtem ezeknek a megrendelések és a streamek kapcsán, és emberileg is, mert mindig van hova, senki se tökéletes, én se, kurvára nem, viszont szeretnék jobb ember lenni. Meg itt amúgy... Mi van? És mi emberileg? Azt is lehet. Hát, ha most belegondoltok, amikor elkezdtem streamelni, olyan sáj voltam, hogy így kb.
akkor amúgy nagyon kevesen voltatok itt. Sőt, igazából az első próbálkozásaimnál valószínűleg még a moderátoraimat se ismertem. De teljesen más voltam, máshogy viselkedtem így a nyomás hatására, hogy úristen, én streamelek, és nem mertem emberekhez szólni, kb. Visszaköszönni. Szóval ilyen téren nagyon sokat fejlődtem már egy igazi kifejlett Karen vagyok. Szívesen beszélek most már az utcán is, én visszamegyek 50 forintért reklamálni, teljesen ledobtam a gátlásaimat, és szerintem részben ez a streamelésnek volt köszönhető, úgyhogy most Laci, nagyon hálás nektek, hogy miattatok kell várnia, amikor visszamegyek 250 forintért hisztizni. Olyan sáj, mint én, annyira nem. Sosem mondtam még nőnek, hogy üljön az arcomra, úgyhogy Fomi, sajnos nem. Hol az 50 forint? 160. Nem baj. Az is sem magas. Mondjuk ez a rész, ez inkább beletartozott a közösségbe, de igazából mégsem árt itt a személyeket is, akiket megismerek. A streamelés egy nagyon jó lehetőség erre, hogy ténylegesen IRL barátokat szerezzek. Igazából, hogyha nem streameltem volna, például Sajtot sose ismerem meg. És nem találkozok vele. Sőt, Nanarit se ismerem meg, Iron se ezért. Most nem mondom, mert nem tudom, hogy mennyire nyilvános. Úgyhogy mindegy. Mint engem, igen, Harukát sem. I mean, úristen, elit egy cigány. Várj, te köcsög vagy. Mexikát se. Amúgy igen. Mexikkel is találkoztunk már. Mi? Hát, hogy mi lesz jövőre? Arra gondolok, hogy ezt nem tudom, hogy nyilvános-e. Az! Szia, Zoi! És a következő pont az az, hogy a streamelés kapcsán szabadnak akarom magam érezni. Itt mondhatok nektek bármit, ami én vagyok, ami nyilvános, amit lehet amúgy, hogy nem is feltétlen mondanék el mondjuk a Facebookomon sose a véleményemet, a dolgokat, amik történnek. Köszönöm, Zai! Ezeket mind-mind itt sokkal szabadabban tudom kezelni. És szeretném, hogy ti is így érezzétek. Sose foglak titeket elítélni semmiért, ami nem ütközik törvénybe. Jó, kiszicákat meg ilyeneket nem bántunk, meg embereket. De azért sosem, mert különcök vagytok, vagy mások. Lennék szabad, hogy kiengednél a pincéből. És nem jó neked ott? És bemutatom nektek a modell és a rigger mamámat, mert mind a kettők lányok. Ez most trókom volt, ahogy kimondtam. Embert se. Nem. Kiszicákat, hogy megérte. Ő Amachan, aki készítette az avatáromat. Bár a jövőre tekintve már nem biztos, hogy vele fogok dolgozni. Még tőle elvileg van az állatkám, a kéztartás hozzá. Meg hát nem tudom, hogy a ruhát, amit kértem, amit még el se kezdett. A 4. ruhámat, vagyis hát igazából a 2. lenne, de gyakorlatban a 4. lesz a elkészülési sorrendben. Na, mondta, hogy nyilvános. Na, akkor azt akartam mondani, hogy arra gondoltam, vagy hát, tehát ott tartottam fejbe, vagy sose ismertem volna meg Nanát és Iron, akiknek már konkrétan a koszorús lányok vagyok. És nem csak én, hanem Eli is. Tehát sose ismertem volna meg őket, és ilyen komoly dologra felkértek. Amit nagyon szépen köszönök. Nagyon megtisztelő. A rigger mamám pedig Kiki Hoshino, aki amúgy szintén VTuber, szokott streamelni, azt hiszem spanyolul, és amúgy egy tündérbogár. Ama is, csak Ama olyan eltűnős fajta. Sajnos, bár most megint elkezdett nagyon dolgozni, úgyhogy ezért vacilálok, hogy most vele dolgozzak még, vagy ne. Köszönöm.
És köszönöm a figyelmet, ennyi volt a PPT-m. Amúgy nagyon vicces, képzeljétek, ezt a rajzot, ezt most kaptam a stream előtt, szerintem olyan 8 perccel a kezdés előtt, mert aki csinált, ez ugyanez, de már nem is volt időm ide rakni, aki készítette a paneljeimet, azt mondta, hogy adott egy ilyen ajándékképet, mert hogy nagyon tetszett neki az avatárom, tehát ezt nem vásároltam, ezt magától adta, tök cuki volt szerintem. Úgyhogy ezt még ide tettem. Pont ilyen nagyon ideillős volt a kis rózsáival. Amma nevétől remegek. igen, Elit nagyon megviselte sajnos, hogy ama ilyen eltűnős. Igen, eltűnős volt. Jaj. Ezzel is túl vagyunk. Úristen, olyan ideges voltam, azt a rohadt. És Eli is olyan ideges volt. Itt ültünk mind a ketten idegesen Discordon. Most is itt van, csak nem mer megszólalni. De mondjuk ne is, mert csak félek, hogy belebefük. Úgyhogy ez volt igazából így röviden a debüttem. Remegek. Remegsz még mindig? De most már jó. Most már jó? Megtörtént is jó? Igen, most már nyugodt vagyok. És szeretném nektek megmutatni az új Starting Soon-om, amit igazából Fomi rajzolt. És én meg, tehát ugye az alapképet engem ő rajzolt. És én meg így összeraktam, meg összevágtam, meg effektek, meg videó, meg animáltam egy picit. Ilyen minimálisat, de animáltam. Professzor azt mondja, mikor ez vele ZH. Hát kicsit mondtam, én sokkal rövidebbre terveztem, lehet, egy kicsit túltoltam. Nem akartam, bocsánat. Nem mutatom nektek. Ez lesz az új Starting Soon. Itt van. No, nem. Na várja vissza. Just chatting. Nagyon ügyes volt Fomi. Szerintem nagyon bájos lett. És amúgy nagyon cuki volt, mert erősködtem, hogy de hát rajzoltál, hát kifizettem, és mondta, hogy nem kell, úgyhogy nagyon cuki volt. Jól néz ki. Örülök, hogyha tetszik nektek. Illetve itt van az endingem. Az is új, bár azt nem tudtam animálni, mert az egy kép, de tettem rá ilyen pár pályos effektet. Mondjuk itt zene nincs alatta. De ez lesz majd valószínűleg az offline kép is. Őt viszont sajnos nem írtam fel, de nem krediteltem ide meg, úgyhogy ez majd le lesz írva a leírásban természetesen. Igen. Nem ide. Ide. Ja, meg ugye új transition van, ami most már nem szakítja ki elvileg a dobhártyátokat, mert mondtátok, hogy a tűz az nagyon hangos volt, és sajnos nem tudtam rajta állítani, pedig hát próbálkoztam vele, de valamiért hiába húztam le nullára a hangot, akkor is volt hangja. Viszont ennek jónak tűnik a hangja, de ha nem lenne jó, akkor is van belőle némított változat, de szerintem bár erősítsetek meg, mert mi máshogy halljuk, nem olyan hangos. A dörp. Milyen dörp. El is felejtettem. Hát amivel kezdtünk, gyerekek. Jó. Álljál, hát így arrébb kell hozni. Ilyen kiderül. Készen álltok? Kicsit lejjebb. Tada! Lett dörp avatárom! És nem csak nekem, Elinek is van, meg talán Nanának is lesz. És Elivel meg tudjuk fogni a kezünket, ha mellém teszi magát. Majd ilyen kollabokra, meg ilyen brainrot streamekre tök jó lesz szerintem. És ennek van pár érzelme. Tudok sírni, meg nagyon szomorú lenni, illetve tudok agyhalott
Tehát normális Alapod lenni. is. Igen, tehát Igen. csak a szoki. És hát tudok így nagyon nevetni. Bár hogy ezeket annyira fogom használni a gyakorlatban, az meg hát vele kell szokni. Milyen Neptun? Hát azzal sincs baj. Úgyhogy most már lassan ki kell számolnom, mert elvileg ugyanazt a timert használom, mint tavaly a Subatonnál, de most nem adta hozzá valamiért. Látom, nem sikerült. Nem tudom. Potter. Oh no! Sajnálom. Nem tudok Sajnálom. visszatekerni. Nem tudom, hogy... De én elvileg itt látom a streamben, hogy hány jött be. Igen. De nem tudom, miért nem számolta. A Ruka azt mondja 17 óra. Én elhiszem Jó, de neki. neki tudod, ki hiszi. Ja, múltkor is a GPT-vel számolt. De amúgy engem a ChatGPT nagyon átbaszottam, úgy csak mondom, hogy óvatosan vele. Olyan hülyeséget mondott, és akkor kioktattam, hogy amúgy ez nem annyi, akkor csak annyit mondott kb. Hogy ja, tényleg. Én meg így normális vagy? Izé volt, időeltolódást számoltunk, és mondtam, hogy de hát ez nem annyi. Úgyhogy óvatosan a ChatGPT-vel, mert átbasz. Néha átbasz. 15 perces szoba, ezt nem mondtad, vagy... Igen. Amúgy megírtam, csak nem tudtam ki sehová. Úgyhogy mindjárt bemásolom, mert amúgy elkészítettem. Csak igen, már nagyon kapkodtam, lehet így a stream előtt, meg már ideges is voltam. Hát itt remegtünk. Igen, itt remektünk. Így van. De bemásolom ide. Várjál, természetesen. Hát ez... Ide is bemásoltam. Nem másoltam, mert nem vagyok belépve ide Twitchre. Hát nyilván nem. DC-n is beküldöm. Jó. Elküldött Discordra is? Aha. Jó. Köszönöm. Nagyon szívesen. Úgyhogy ott lesz Discordon, úgyhogy mi mennyi. Amúgy nem sokkal másabb, mint tavaly. Tehát tavaly 20 percet adott egy sub, idén 15-öt. Ennyi. Amúgy meg a cheer, meg a donate, az maradt ugyanannyi. Úgyhogy csak így 5 percet faragtam le. Kicsit megpinelem, mondjuk egy 10 percre. Köszike. Ide el tudják, és akkor berakom mint a Discordra is. A moderátorok. A moderátorok. Nem tudok, Haruka, nem tudok bazd meg számlálót csinálni, hát... Köszönöm, Majka! Hát nem olyan egyszerű ez. Én tényleg iszok. Az a baj, hogy nagyon sok minden tök jó lenne, csak pingom sincs hozzá. Úgyhogy én el is erőmön felül készítettem el a dolgokat. Főleg, hogy fizikálisan nem volt sajnos úgy nagyon itt senki, hogy akit ráállíthattam volna a dolgokra. Úgyhogy próbáltam faszán beosztani az időmet. Hoppá! Odaírtam azért fölé, hogy szia, mert én raktam ki is. Ugye, hát magadnak írtad is. Nem nekem lesz a második debutóm. Vagy Szubatonomnak. És nincsenek kirakva amúgy a gólok, de elárulom, hogy ahogy már értünk el belőlük, mert idén is 10-esével vannak. És az egyik az volt, pontosabban a 20-as, hogy társas stream lesz Eliékkel, úgyhogy ők holnap lejönnek, és lesz egy ilyen kezes, ilyen kézmutatós, társasozásos stream, illetve össze kell számolni, hogy hány szub jött, és akkor el tudom mondani. Az első volt a 10-ért, hogy 5 kulcsot fogunk sorsolni, amit nagyon szépen köszönök Harukának, mert ő állta ezeket. Úgyhogy az majd hamarosan kisorsolásra kerül. Valahogy én jobban szeretem a kerekes módszert, de Haruka itt erősködik, hogy van a Nightbotos sorsolás, de én is jobban szeretem a kerekeset. Igen. Az olyan korrekt, ott előttetek beírogatom, és akkor látszik, hogy nem csalók, meg nem izériggelem. Kezek. Mit csinálsz? Ja, tényleg, amúgy várjál, bazd meg. Na, kimér a mód. Ez az. Kemény kötések voltak és fájdalmasak. Na de micsoda?
Első szíve. Amúgy igen, ez a második szubatonom már. Tavaly, ugyanúgy tavaszi szünetben, ami nem pont ilyenkor volt, ugye, mert az ilyen pándorlós, ugye húsvéthoz van igazítva mindig, de hát most már egy picit több, mint egy év telt el, mert úgy emlékszem, hogy ez márciusban volt szerintem, vagy valahogy úgy. Kerék legyen? Jó. Jó, akkor kerék lesz. Ez korrektem. Ez kicsit pepecserősebb, mert ugye be kell írogatnom a kivesztiketet, de szerintem korrektem. Gazdálkodj okosan. Nem azt fogunk játszizni. Lacinak ma ekkora a csulia, 17. Az már nem rossz. Na, várjátok, megmutatom közben a gólokat. Mindjárt behúzom. Mert itt még stream előtt itt írogattam, meg áttervezgettem őket. És elvileg ezek lesznek a hivatalosak, most már elbasztam, hogy ha valami nem jó, most már nem fogom nagyon javítgatni. Chronology, gyere rám. Ez az. Ahogy tényleg nekem nem is szubatonom van, hanem sziszutanom. Most lementettem. Artemis készítette a szubatonos képet, ez fontos megemlíteni, és az volt a cím, hogy Sziszuton. Igen, ide beteszem máshogy egy kicsit. Erre avatar mögé. Úgyhogy bocsika, ezt most egy picit kitakarom a csetet. Meg önmagam, úgyis ott vagyok, csak feketével. Egy picit lejjebb húzom. Szóval az elsőt azt így elértük biztosan a 5 játékkulcs sorsolást. A második, a 20-asnál a társa streameliékkel, ugye ez holnap fog megesni. Azt hiszem, hogy olyan 2-3 fele leérnek, és hát lesznek, ameddig lesznek, nem tudom meddig. Egyetlen, akit tudok fixen, az Eli, aki elvileg vasárnapig, de lehet, hogy hétfőig itt lesz. Vele azért, mert vele amúgy több dolgot is terveztünk. 30-nál ugye azt is szerintem elértük már. Ati koktél, Ati csinál nekem majd koktélt, ha itt van, bár az a baj, hogy az a baj, hogy el fogok még menni aznap kocsival, úgyhogy hát lehet, hogy azt megcsinálja, aztán majd este, amikor visszaértünk a moziból, megiszom, mert ugye közben lett kitalálva, hogy Elivel megyünk moziba. Azzal sem megvettük a jegyeket, úgyhogy mindenképp megnézzük a Minecraft filmet, csak hát oda meg kocsival megyek. Na nem baj, ez majd átől. Jó kis unókártyázás. Aha! Blue Steels! Eliéknél volt No Mercy. És úristen, még felmentünk csajok, ott lelkiztünk, meg ott volt sírás, ölelkezés, összebújás, minden. A fiúk meg ott egymást izélték, kicsinálták Unóval. 40-nél van, hogy ti sorsoljátok ki, szerintem azt is elértük, hogy mi lesz a nevem és a Discord képem 2 hétig, úgyhogy jöhetnek az anime fasz, a fogyaték kiméra, a Susilandrától elkezdve minden hülyeség, és 2 hétig viselni fogom. Ne nézzek azt a filmet. Nem tudom, hát van, aki azt mondta, hogy jó, van, aki azt, hogy egyszer nézhető például. Chicken jockey! Például öcsém azt mondta, hogy neki nem volt rossz. Mármint az ott inkább olyan egyszer nézhető volt, de szerintem most én például tényleg kurvára szeretem a Minecraftot, úgyhogy én lehet, hogy jobban fogom értékelni, mint egy olyan, akit annyira nem érdekel, de még olyan, pont anyukámmal beszéltem telefonon, kérdeztem, hogy ő jönni akar-e, és a vendége mondta, hogy ő volt a fiával, és amúgy ő is azt mondta, hogy ilyen egyszer nézhető volt, szóval úgyhogy ő meg aztán irágireptem, mert Minecraftozott, azt mondta, hogy amúgy meg a CGI meg ilyenek jók voltak. Ne vigyetek tyúkot a moziba, please. Nem, hogy tehenet viszek. Az Eligányt. Ő meg kimérát visz. Szilci, meg viszik a koboldat is. Jújjúj, igazi állatkert. 50-nél szerintem azt is elértük, VTuber tier list lesz Elivel, úgyhogy mennek majd a hatalmas sértődések, meg a táncok biztosan, mint amikor ő csinált ilyet.
Azt hiszem, azt beszéltük. Lévén, hogy nem ismerünk mindenkit személyesen, vagy nem nézünk mindenkit aktívan, hogy design alapján fogunk, meg talán hangot is beszéltünk, bár ez nem biztos. De főleg talán a dizájnt mondtuk, nem? Mert hogy az, amit ránézel, és el tudod dönteni. Igen, igen. Igen. Abszolút fémszíne ez lesz. Mehettek majd a hatalmas rendtek, hogy jégköcsögök vagyunk. 60-nál kint kisorsoljátok a pizzám. Úgyhogy remélem, hogy idén eligány. Akkor meglegyen a 70 és menjen a sötét történetek. A sötét történet. Ja, de amúgy miért nem működik amúgy a izém alertem? Csak kérdezem. Várjál, tudom miért? Szerintem... Várj, nem. Nem, mert... Hoppá! Köszönöm! Várjatok! Lehet, mert ez be van kapcsolva. Ezt törlem is a régimet. És akkor... És akkor ezt megint kimásolom. És tutira kicserélem. És elvileg mennie kéne. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a 10-es számot. Akkor most már menj. Nem jön ki a matek, gyerekek. Nagyon sok időt kell hozzáadnom, az biztos. Mindjárt átszámoljuk, plusz még a csíreket is ki kell számolni. Igen, akartam kérdezni, hogyha megmondod mennyi. Aha. Akkor... 70-nél igen, játszunk sötét történeteket Elivel, meg veletek. Emlékeztek, egyszer már volt egy ilyen stream, akkor született a csodás... Hajó! Igen, akkor született az a kép, hogy most a kapitányi a hajó, amit megbeszéltünk, hogy nem minden kapitánynak van hajója. Nem! Akinek van hajója, és éppen nincs rajta, és éppen más vezeti, és ő a kapitány, attól még nem ő A kapitán? Ha? Szerintem az övé a hajó! Úgyhogy... Jó, de van benne kagyló. De kagylót szedtek? 80-nál pedig közönségi játék, Goose Goose Duck, úgyhogy azt majd megbeszélünk, egy időpontot kitűzzük, és nyilván amikor a legtöbb embernek jó, akkor kacsázunk egyet. Hát igen, tronyogátor. Hát igen. Nem mondjuk neki, hogy random sorsolja? Na mindegy. Nem, ő Fomi. Fomi meg álltam. Vagyis hát Fomi az akkun, de érdekes sztori volt, arra vezet, hogy ki csinál hamarabb ilyen nevű felhasználót, és Fomi nyert. Köszönöm szépen, Fomi, te tronyogátor. Na most működik! Köszönöm. Nem tudom, lehet, hogy a csoportossal van a baja. Még arra tudok gondolni. Várj, de ez ajándék volt. Akkor nem értem. Hogy mi baja? 81, elvileg igen. Szia, Rájvel! Hát igen. És hát amit sajnos nem mutatatok meg, hogy le tudom venni a ruhám, de hát ezt egy másik platformon majd, jó? Ottani. Jó, Istenem. Hát igen. Igen, de nem akartam baszakadni. Átmentem az OBS-re, és nem akartam a Stream Elements-szel baszakadni, úgyhogy lett Twitch-es, de ha már megvolt a Twitch-es, akkor gondoltam maradok a Twitch-esnél, és hagyom a Streamlabs-eset, és akkor most ott vagyok, hogy igazából szar minden. És ezt nem tudtam sajnos kitapasztalni, mert mondom, így a stream előtt. Ma hajnalba szedtem rá a Streamlabs-et. Nem, amúgy nem. Tessék, leveszem nektek a fonatot. Amúgy szerintem így is csak jól működik az avatár. Próbálkoztam a loboncában levenni, hogy ne takarjak ki sokat, de azért nagyon sokat nem bírtam, hogy szép maradjon. Balog, kikacsed. Úgyhogy ezek lesznek.
idáig. Tovább, hát írtunk, hogyha esetleg elérnénk így 180 fölé, de nem csináltuk még meg így kirakható képként, azt majd akkor foglalkozunk vele, hogyha tényleg elkezdünk közeledni, vagy aktuális lesz. Gondolkoztam, hogy miket játszok ilyen holt időkben, mondjuk hajnalban, amikor már így nem sokan vannak, tehát hogy nem fogok akkor nyilván hajnali 4 óra 5 perckor játékkulcsot sorsolni, mert az köcsösség lenne. Meg hát nem fog semmi. Csak hívra. Kész egy chronology kulcsot? Kérlek. Az OTP-re vagy fizetni se. Amúgy én nagyon szoktam szemvenni az OTP-vel néha. Múltkor én sem bírtam venni szabot. Ja. Ja, meg elvileg lesz majd egy, ugye, ha Amával sikerül esetleg haladni, akkor lesz az ő ruhájához lesz ilyen alternatív ha is, úgyhogy ott akkor nem lesz ennyire loponcos. Meg hát ez egy más stílus. Az ő ruhaterve inkább azt fogja képviselni, amilyen a debüt előtti ruhám. Szerettem volna mindenképpen egy ilyen bőrösebb, feszülősebb szerkót, mert hát ez csak 2 évig azt használtam, és ez egy ilyen nagy dizájnváltás volt, de kicsit nosztalgikus lenne, hogyha erre is lenne egy hasonló. Csak hogy ezzelben ki van dolgozva már. Igen. Jó, de... Igen? Igen? Ati, fejezd be, amit elkezdtél, Ati! Nem, a biteket még nem. Guzguz vasárnap, hogy tudjak jönni. De ugye tudod, hogy telefonról is lehet. Amúgy. De jó fel nem lehet vasárnap, ezen nem fogok rajta izézni. Annyi, hogy vasárnap. Egyre... Jó, akkor nem tudok menni. Ja, tényleg. De hát hülye, itt van gép, miről beszélsz? És lakos? De a laptopunk is. Ja, fú, és akkor melyik őtök mögött fogok kiabálni? Majd kiült addig a kertbe vagy a fürdőbe. Jó. A kocsiba! A kocsiba kiülsz. Úristen. Az már is olyan És ott fogok tágas. üvöltözni. Igen. Szia! Igen. Ja! Nagyon Úristen. szépen köszönöm. Haha! Tibró. Eli, nyomsz egy kis ASMR-t? Várjál. Ja. Van laptop. Puszillak, és nagyon szeretlek. Bocsánat. Mondhatod? Tessék. Van laptop is, meg gép is. Oda az ágyra gúzgúzozni. Hát igen. Mi a fasz, erről okoskodj? amúgy, de ott vagy a streamen, hát erről beszéltünk. Azért Csak jöttem azon izélt, hogy melyikünk mögött fog ordítozni. És mondtam, hogy akkor kimegy a kocsiba a kertbe, vagy bemegy a A fürdőbe. laptopban kiment a kertbe. A laptopba kiment a kertbe, hát ezt mondtam. Másfél szerintem a wifi-ről játszik. Kiülsz a fürdőbe a sárkányba. Úr, igen. Igen. Most És akkor akkor ebbe üljek visítozok. bele? Az biztos. Ott a zöld háttér felrettem, most nem bírt puskázni rólam. Uh-huh. Van szartam, hogy besétál mögé. Oda olyan és így, na Laci, mi vagy? Na, Laci. Laci, te vagy a pelikán? Lehet, de nem azért van gép, hogy Eldőlök a telefonról WC-re. jöjjek. Jó, hát, és Artemis is jönni akar? Ó. Isten, meghalt a Twitch, a Streamlabs-em, érted? Így benyomtam, hogy egy 100-as, és így Let's go! szerintem 10 másodpercig befagyott a izém. Ember egész évben erre izé, érted? És most Kona visszaül a székbe, egy hatalmas nagy sóhaj, hú, nem a jövőre megint. Nagyon szépen köszönöm, úristen! Nagyon durva. Tudjátok, feloldottunk ezzel emote helyeket is, mert egészen pontosan van, amíg 275 kellett a legutóbbi emote helyen feloldásához, és már 300 van, Szép amennyinél volt, Kona, most tartunk. nyilván lehet új szurkolókat írni.
Első oldal, onnan lokkolva. Úgyhogy igazán mégis mehetünk be rajta szóban, hogy... Nagyon szépen Hova köszönöm. mehet A majd a Giga karaoke? chatben jön, dob egy Igen. százast, és jövőre jön megint. Aura farmol. Azt kiírt, azt te mondtad. Hogy ezt írtak, hogy A Aura Giga chat, Farmon. ezt én mondtam. Ja. Úristen, Szóló tudsz vicces lenni, szubing. Laci. Úristen, Laci tud viccesen, tényleg tök durva. Úgyhogy elértük a 100-at, úgyhogy Eli, amikor itt lesz, akkor lesz egy kis karaoke-s session. Itt majd egymás mellett fogunk együtt Cetlit. énekelni. Cetlit. Meg ilyen hasonló fasságokat. Tudom, nagyon jó a hangom. Úgyhogy itt tényleg csak akik nem túl érzékeny fülűek, szerintem azok huppanjanak be akkor. Ne! De amúgy nincs feltöltve az összes, mert még nincs kész a... Szia, Kebrosz! Nincs még... Igen. Figyeld, hogy került oda a macskának a kajástája? Ne, lent. Ja, eltolta a kutya. Na, várj, mit akartam? Köszöntél? Köszöntem. Ja, emót helyek, igen, hogy még 5 emót hátra van, az, ami nem fejezte be a lány, illetve rendeltem 10 animáltat. Amit sajnos én voltam ő hülye, hogy nem írtam se deadline-t, se semmit, hogy mikorra szeretném. Ugye időben megrendeltem még februárba, csak nem tudtam, hogy ilyen sokáig fog tartani, hogy elkészítsék, úgyhogy abból 0 van meg. Sajnos. Ja, meg nincsen betéve, várjál. Egyet nem is engedélyeztem. Hallod? Na. Kapott szubott az altakom. Hozzád. Aha. Szóval most úristen. Hoppá, egy VIP! Kinek szeretnéd adni, Artemis? Oh. Konának, figyeld. Igen. Ő kifizette izét. A 100 szint Battle Pass. Rendben, már is adom. Illetve, ha lefrissítettek az oldalt, betettem még 2 emótot, ami, hogyha nagyon tetszik esetleg amit nem nagyon tudok megmutatni, csak maximum ilyen próbát küldeni róla szándékosan, mert amúgy meg látjátok fasz, és néha működik az alert, néha nem sajnos, de a nyalogatós gifről is van. Amúgy még van ezen kívül 2 statikus helyem, és 2 bónusz animált. 1, 2, még 2. Ó, bazd meg. Bit fokozatban. 1, 2, 3, 4. Na várjál, akkor most elő kell szedni az ujjaim. Ez 3, 4, 5, 6, 7. Még 7 simát és 2 animáltat tuti be tudok tenni. Elvileg. Azt mondja, így lesz mire bizony, mert elvileg ma, vagy legalábbis a szubaton alatt biztosan megkapom a Chibi avatárt. Mármint, hogy nem a Dörp avatárt, hanem egy tényleges Chibi avatárt, egy szépet. Váltsák törpe néha. És annak drága lesz a kiváltása, tehát most már nem fog baszakodni ezekkel az 5000-es fuvákkal, a fuva is legalább 15 lesz, de szerintem lesz annyi a Chibi is. Viszont nagyon-nagyon cuki lett cserélve. És annak 5 érzelme van. Ugye nekem csak ilyen csicska ez van. De annak több lesz. De lesz ilyen is neki pont De nyilván. amúgy Igen? Dörp a legjobb. A Dörp a Most legjobb. kiváltom ilyenre. Nem váltott ki IRL, hát De. miért? Adok érte. Visszarakatom a színeket. Valóban? Bocsánat. Igen, hogy tudjátok nyomkodni. Na várjál. Végig baszol Illetve aztán. a szerepkörbe... Odaadom Konának a VP-t. Konának egy külön izét. A Aura Farming. Oh! Miért boxolt? Ja, várjatok. Jutalmak? Nem jutalmak. Itt megvan. Most már visszatettem a patront, a lilát, a pirosat,
És a kéket. Most már megint tudjátok nyomkodni. Hát a sini az szintén készül. Tehát ezért mondtam, hogy 4... Köszönöm! 4 érzelem készül még, vagyis hát nem érzelem, hanem ilyen... az egyik a fejsimi, a másik az ivás, illetve lesz egy saját kezem, amiben fogok tollat. Mert ugye jelenleg egy ilyen asszetet használtam, de az már tényleg lesz, hogy nem minden az én kezem lesz, és hozzátartozik az avatáromhoz, illetve lesz egy ilyen pipás kéztartásom is. Úgyhogy működik, köszönöm. Úgyhogy az sajnos, ez volt az, ami között mérlegelnem kellett, hogy először a csibit készíti el, a Patreon is működik, hogy először a csibit készíti el, vagy ezeket a asszeteket, vagy pluszokat, kibekapcsolható dolgokat. Ja, és nagyon jó izét csináltunk! Képzeljétek, hogy először egy monsteres dobozt fogtam, csak aztán hát így emlékeztettek, meg szóltak, hogy de nem kéne monstert, mert ugye márka, meg meg hozé, és átalakítottam. Mindjárt megmutatom nektek, szerintem zseniális lett. Abban is nagyon szépen köszönöm a segítséget, mert többen voltunk fenn Discordon, Artemis generált ilyen izéket, ilyen kicsit monsteres stílusú S betűket, és Homi meg biztézték, azt hiszem. Szóval, hogy mit csinálok? Erős csapatmunka volt. Hang ne legyen, nem ki kell mennem. Nem asszisztent! Úristen, nem! Fúj! Várjál, sárga kiváltató szín, az a baj, hogy nem tudok sárgát, mert ugye ezek az átszínezések az alap layerre húzzák át a színt, és maximum a hajam lehetne sárga, amúgy, hogyha erre a kék színre te ráhúzzal egy sárgát a szarvnál, akkor ez, tudod mi lesz? Öcsém színkeverés, zöld. Úgyhogy zöld lennék, és nem szeretem a zöldet sajnos. Amúgy van saját brand. Igen, az is nekem saját brand. Ja, igen, nekem akartam mutatni, várjatok. Az a neve, hogy Synergy. Nagyon kis vicces. Meg kell keresnem a debüt mappám. Ja, meg vannak illusztrációim, tényleg, azokat is megmutatom nektek. Csak kiszedem belőle azt, ami 18 pluszos, azt inkább nem mutatom meg. Mert ugye lesz Dakimakura sorsolás, aminek attól függően ugye, hogy a nyertes kiskorú vagy nagykorú, a kiskorúnak csak egy oldalt fogok csináltatni, ugye, ami nem tartalmaz olyan dolgot. A másik pedig a 2 oldalas adás, csak húzat természetesen, tehát sajnos nem tudok egy 160-as tényleg nagy párnát feladni. Jó. Az a baj, ezt megmutatni sem nagyon tudom, vagy nem tudom. Mindegy, majd lesz valahogy. Meg a csibit sem mutatom meg nektek még. Majd ide tettem a csibirivet, nem? Ja, Jaj, nem akartam átváltani! Belekattintottam csak. Vagyis hát ide átjöhetek, várjatok. Igen, itt visszaadtam a izéket, de nekem nem ez kell. Egy. Nem vagyok jó helyen, mi? Mindjárt áthelyezem magam. Ezzel még baszakodni fogok egy kicsit. Majd így az időben, mert ugye hát rendesen már be volt állítva, csak még folyamatosan pakolászom magam. Egy kicsit lejjebb, és egy kicsit nagyobbra talán. Egy. Na szóval, kérem szépen. Magamat fogtam meg! Ezt inkább lelokkolom. Nem, window catcher. Streamképernyő. Na, ez kell nekem.
És majd közben mindjárt megcsináljuk a timert is. Szóval! Vannak, amiket ilyen nagyon olcsón készítettem, meg vannak, amiket nem olyan olcsón, szóval nagyon vegyes a paletta. Ez a minőségen látszani fog nyilván. Igen! Ugye milyen jó? És elmondanám, hogy nem voltam úgy nagyon drága, és van többféle, és ennek a csajnak még nagyon jó transition. Átküldöm majd őket, jó Miha? Nagyon jók, tényleg nagyon szépei vannak. Ez szerintem vagy ilyen 2 euró volt, szóval nagyon kis egyszerű, bájos, vagy aranyos amúgy. De mondom, annyi pénzért nem váltam nagyon sokat. Van ez a raid, nem raid, ez a követés. Nem is tudom, hogy lett-e új követő, mióta streamelek, de ez a követésnek a gif jelenleg. Ez ugye ez teljesen jó, amúgy ilyen vertikális telepontoktól elkezdve háttérnek. Ott abból volt-e? Jó, melyiket? A Transition-t? De én ezt nagyon szeretem, ezt a képet. Igen, Momiji tánc, igen. Ugye itt van a gyalós emót, amit ugye most használtok. Csak 2 méretben. Aha, igen, na várják, megmutatom. Ahogy pakolom magam, ugye mindig szar. De ilyen. Ez a nyelvkinyújtós emót. Igen. Meg több méretben. Ugye le van vágva a fül, tehát egyiken emót méret, a másik meg teljes. Ez a nagyon cuki szilendra, a nagy szemű, akit vegyetek fel. Ez a sírós emótnak az alapja, nem sírós, esős emótnak az alapja. Ez sokáig ez volt a profilképem Discordon amúgy. Ezt nagyon vicces, mert amikor megnyitottam a Vigenem, akkor az egyik megrendelőmnek megnéztem a profilját, akinek készítettem akinek elkészítettem egy rabbit hole-t, megnéztem a profilját, és láttam, hogy ő is vállal megrendeléseket, és akkor vele csináltattam. De új volt, nem volt pipája, úgyhogy gondoltam, ezzel megtámogatom meg amúgy, meg tetszett, és aranyos volt. Úgyhogy sokáig ez volt a Discord profilképem. De nem volt annyira spoileres szerintem, hogy bárkinek feltűnt volna, hogy ez már az új avatárral készült. Ez egy nagyon aranyos kis lánytól vettem, aki még ilyen tényleg $1-2 csinált megrendelést, és mondtam, hogy nyilván szeretném támogatni, úgyhogy sőt tőle kaptam amúgy egy bannert is, amit nem kértem, csak egy grátisba, mert annyira örült, hogy megrendeltem tőle valamit, de azt lehet, hogy nem szedtem le. Ez egy ilyen old cartoon sziszú, gondoltam, ez már nagyon jó lesz, hogyha megint esetleg belekezdünk a hétfőbe, akkor ilyen YouTube izéinek thumbnail, azt hiszem a neve, majd arra rátenni meg hasonlók, meg hogyha akarok, majd van az a másik. Az a Ink Machine-es, tuccos horror, hogyha esetleg azzal is játszanék, annak is a kartúnos feelingje van. Ezt nagyon jó áron találtam. Ezt tényleg nagyon jó áron, amúgy sokkal-sokkal drágábban dolgozik a lány már, de még neki is új volt a Vigenje, és akkor villámgyorsan rendeltem tőle egyet, és nagyon kidolgozott, nagyon bájos képet csinált. Bár nekem túl, hát nem realista, de nem elég animés, úgyhogy egy kicsikét olyan kettős érzésem van. Tehát szépnek szép, csak kicsit olyan fura, hogy nem animés. Tetszik a cartoon szín? Örülök. Ezt nem tudom, hogy ez milyen stílusban dolgozott a csaj, mert rengeteg anatómiai dolgot veszek rajta észre, de annyira tetszik az összkép, hogy nagyon tetszettek a munkái. Annyira jó a stílusa. Ki az Áron? Marukát ki fogom dobni innen. Vannak ilyen small szilák. Small. Ilyet Elinek is csináltattam meg Lepiből. Meg szerintem ez lesz majd a reaktívom. És még egy gyalós, mert azt hátra tette. Illetve ugye a Lem. Lem. Annyira cuki. Nekem nagyon tetszik. Van ilyen ez mondjuk pont videó. De van ilyen hátteres is. Melyiket? Várjál, melyiket? Itt van a gifes hátteres.
annyira vártam, hogy tőle, hogy meg tudjam rendelni tőle, mert kinyitott, általában 20 slotot, és 2 óra múlva már 0 volt neki. Úgyhogy itt ültem a gép előtt Artemis-is Romát izészi nekem helyet szerezni, és vártam, amikor csücsültél. Hát ő Vision-es volt. Meg tudom majd mondani a nevét, csak most így fejből nem. És akkor ilyen illusztrációk is voltak. Téged a bitmappában csak. Ja, nem tettem bele a logót. Mert ugye van ugye új logó, mármint hogy itt a izén látszódott, de nem tettem bele a PPT-be, hogy teljesen ugye új logóm készült. Ezt szerintem tök jó. Szia Barni! Többet! Pénzt fogom majd oda szúrogatni, ahova kell. Igen, azt hiszem, hogy... Ja, nem is ezt akartam amúgy mutatni, hanem, várjátok, megkeresem. Addig pont elveszem. Nem ám valamelyet nyitottak, hogy nem kéne. Twitch profilképváltás lesz? Lesz majd az is, igen. Kell. Már írja a Photoshop, semmi pánik. Pazd meg, itt nincs rajta. Az baj. Ez nem az. Hűha. Hova tettem azt a... Lehet a modell? Hát nem. Hó, baszki. Hát akkor azt lehet, hogy most nem fogom tudni megmutatni. Azt az energiaitalat. De majd ha megtalálom, akkor mindenki megmutatom. Vissza a just chattingre addig. Eli, itt vagy? Úristen, itt hagyott. Nem baj. Talán a kövi amúgy. Karaoke ugye meg volt. Most hát, hogy mondtam már, hogy lesz Elivel. A modik választják ki, hogy mivel játszok, ami valószínűleg R6 lesz, úgyhogy készítek mindenkit lelkileg, hogy főleg magamat, hogy le kell majd szednem megint. Bár még azért ezt nem szólom el, ki tudja, lehet, hogy mást akarnak. 2 óra káromkodásmentesség, szegésnél ugye plusz 30 perc, tehát minden szegésenként, tehát szegésenként 30 perc, nem hogyha egyszer megszerűen 30-at is csokkolom, hanem mindig szegésenként. 140 közönségi játék, Gartic, azt is majd kitűzünk egy időpontot, ami nagyjából ugye a legtöbb embernek jó. Azt holnap megkapod. Melyik ez a káromkodásmentesség? Mikor? Viszont nem tudom, hogy mikortól kezdődjön, mert most olyan hirtelen elértünk ugye sok csak az R6. Tier list ez melyik? Hát szerintem a tiédet fogom venni alapul, hogyha nem bánod persze, Bubu. És lehet, hogy kiegészítem majd, hogyha azóta vannak még emberek. De én arra gondoltam. Úgyhogy esetleg, ha pont kéznél van neked, akkor át tudod küldeni újra. Visszakeresem, nem baj, hogyha nem. De azt fogjuk használni. Inkább azt 45 órát. Tényleg. Jó. Választhatok nekem egy emotot, amit elkészítetek, vagy elkészítek, attól függ. Mondhatod volna előbb, hát én nem akartam neked plusz feladatot adni. Mármint most tényleg. Nem akartam azt kérni, hogy te dolgozz ezzel, hát majd behúzogatom én pluszba. Igazából itt ez volt a gondolatom, hogy nem neked van szabadon, nem kell pluszba még ilyenekkel foglalkozni, így is tök sokat dolgozom. Nem, rajtad van a viped.
Látod? Nálam ott van melletted a gyémánt. Lehet, hogy frissítsd le az oldalt. Tex! Köszönöm. Nem szartam be. Igen. Elértük a horror game-estet is, úgyhogy mehetnek majd a gagyi horror játékok megint. De amúgy nem gagyik. Amúgy a Dolmért kijátszottam tegnap, Atti. Hát szerintem már aludtál, feltettem YouTube-ra. Jó játék volt, amúgy tetszett. 170, majd átszínezgetjük együtt az avatárt, vagy mondhat, azt nem tudom, hogy kisorsoljam majd, hogy ki miért mond, tehát hogy miért mondja, aki majd szeretne benne részt venni, hogy mondjuk megyek sorba, hogy balszám, és akkor kisorsolok valakit, aki szeretné, és akkor azt ő mondja meg, hogy milyen szín legyen. Aztán újra rololok, hogy balszám, vagy jobbra számra, mindegy, értitek? Szarvak, fülek, pikkely, fenekelés, köszönöm. És akkor majd valamilyen lesz, valószínű színes. És a 180-at, hát elértük Haruka. Ezt meg tudod mondani? Mert akkor be kell mutatnom az új állatkámat. Igen, jó. Akkor megmutatom nektek. Már le is szalom a képet. Vissza kell írnom ennek a csajosnak. Pillanat, egy picit vissza kell tekernem. Megmutatom az első verziót is, illetve a legutolsót. Mona, ne csináld már! $181. Aha! Ja. Ez volt a legelső terv róla. Akinek amúgy majd nevet együtt fogunk adni, mert én abszolút nem találtam ki semmi nevet még neki. De ő lesz majd a kezembe. Ez volt az első design. Kisüttem a szobaton. Kijátszottuk a szobatont együtt. Végig játszottuk. Az is az első oldalt. És a legutolsó pedig nagy részét, igen. Az utolsó pedig róla mindjárt egy kicsit arrébb húzom, meg nagyobba, meg magamat előrébb húzom. Szóval az utolsó képem meg már így néz ki, csak azért tettem be még az elsőt is, mert itt már kitakarja majd a kéze, hogy a kezembe lesz. De ilyen lett a végső dizájnja. Ilyen bájos. Nekem nagyon-nagyon tetszik. Nagyon cukika. Imádom! Alig várom, hogy fogdossam majd. Nézzétek meg, milyen cuki. Nagyon cuki. De szerintem nagyon oda fog illeni a kézbe majd. Úgyhogy remélem ez meg tetszik nektek. Melege lesz neki. Betakarja izém. A kimonomnak a ruharésze. Kézrésze. Kézruharésze. Az. Ez. Úgyhogy ő már majdnem rinkerésen ott van, igazából már csak szeparálják a léhereket. Úgyhogy valószínűleg belátható időn most már belül meg lesz ő is. Kiki nagyon fog örülni, hogy folyton nyaggatom majd, hogy Rikály! Az én vagyok! Úgyhogy nem is tudom, hogy most mivel kezdjem majd így most már, hogyha végre befejeztem ugye a beszélést, bocsánat, a mutogatást, 2 órán keresztül mutogattam mindent, nagyon durva. Nem gondoltam, hogy ilyen sokáig fogom nyomni. Azt hittem, hogy
Majd ilyen pánikból letudom az egészet gyorsan. A kulcsok! Igen! Igen! Azt... Mérges. Meglepett szín? Mérges szín. Meglepett szín? Mérges szín. Laci mérésével kezdünk. Nem, most nem verjük meg. Még. Mert az R6. Nem! Még nem szedtem le. Majd este leszedem. Amikor már így nem nagyon vannak itt emberkék, akiket megzavarok vele. De lesz, na! Ne. Ha azt mondjátok, ti modik, hogy a választott játék az R6, akkor R6-ozok. Nem tudom mennyit, valamennyit. De nyomjuk. Tök féltem, hogy vajon tetszeni fog nektek az új avatár. Vagy hogy nem elcsépelt a design, ez a kimonós. Az ilyen nagy parám volt. Csillazártos horror? Nagyon tetszik. Örülök. Ja, meg még annyi, hogy... Várjatok. Ennek is lesz ilyen bájas glowing effektje. De csak így kb. Nyakig csináltam meg, mert lejjebb úgyse fog látszani. De ennek ilyen lesz. Majd a világítós. A Pékenket sajnos nem tudtam megoldani, mert ez egy vágómaszkos. Köszönöm Csicsi. Pont tökéletes, hogy bemutathassuk a pirosat is vele. Úgyhogy majd ilyen horrorok közben akkor ilyen lesz. De várjál, akkor most már... Nem jön a blokkom. Ja, és ilyen lesz a lila, akkor most már azt is megnézzük. Meg ilyen a patron. Bár ez nem annyira látszódik, mert fekete a szar, de patron. Így, vissza pirosra. Úgyhogy ezt most... Köszönöm a patront! Az vagy igen, itt sajnos nem látszik, hogy világít a file, meg a szarva. De ki is kapcsolom. Uff, így. És akkor csak patron vagyok. Köszönöm szépen, Haruka! Táncolj! Tánc! Legyen tánc! És... Nem tudom, hogy van tovább az a hülye videó. Csak legyen tánc maradt meg. Aranyos. Jó lesz. Jó lesz. Úgyhogy remélem, hogy hamar megszokjátok. Mert én amennyire vártam ezt a debütöt, úgy mindig bennem volt egy ilyen zártcsökkentés. Tényleg! Mindig volt benne egy ilyen kicsit kellemetlenebb érzés is, hogy ugye lecserélem az előzőt, amit már úgy megszoktam, meg szeretem. Meg azért sokat hozzátett, hogy én csináltam, valószínűleg azért is szerettem. Ugye egy kicsit furi, hogy ezt most már ezt nem mondhatom el magamról. Meg át kell írnom majd Pétent a kreditekbe is, bár most már össze van szedve nagyjából, hogy ki mit csinált. De... Kicsit kellett egy kis idő, míg nagyon magaménak éreztem. Sokat nézegettem. Megpróbáltam egy kicsit állítgatni. Hogy komfortosabban működjön. Bár rám egy avatár alapbeállításai nem mindig jók mindenkinek. Sokat kell vele vacakolni, mert mindenki egyedi. Máshogy veszi őket a kamera, a paraméter, attól függ, mit használnak, iPhone-t, Androidot, kamerát. Úgyhogy ez egy kicsikét komplikáltabb, mint hogy csak beteszem és működik. Ja, de. Végig mentünk a gólokon is. Aztán majd az afölöttieket meg majd kitesszük. Mindenkinek odaadtam mindent. Meg remélem, majd erősítsetek, vagy cáfoljatok, hogy rendben van-e a
felbontás, mert ugye utolsó előtti pillanatban váltottam át, és nem tudom, pont azért, mert az OBS-nek olyan kicsit pixeles volt, néha meg csúnya a képe. Jaj, Adi! Na és akkor mennyit kell hozzá adnom? Kérlek, mondjátok el újra. Hogy egészen pontosan. Azt mondtátok, hogy 182 vagy 181, ugye? Még mindjárt megnézem. Nem bírok ennyit visszatekerni, hogy mennyit sír jött. Hát egyszer 100-ot jött pocaktól, meg akkor talán még egy 100, talán úgy kettő körül. Ugye? Ez 16k. Mi 16k? Mi? Hajrá, matek! De mi 16k? Krumpli? Kis cica? Haruka? Jaj, a ablakot nyomkodom, gyerekek! Hoppá. Ne kérdezzem, mit 16k, jogos. Kis kiméra? 16k aranyfog. Na jó. Na jó. Szóval az 182 szab, az 2730 perc, ami 45,5 óra. De mi 16? Jó, én megyek pisilni inkább, vagy nem tudom. Tex! Köszönöm, Csics. Nem akartam nyomkodni. Jó. Bepötyögöm. 45 és 30 perc. 67 óra. Kapásból felnyomtuk 3 napra. Elég durva. Nagyon durva.